Pannonvíznek katasztrófavédelmi terve van, amit jóval előtte, évekkel előtte kidolgoztunk, és folyamatosan karba tartunk a katasztrófavédelmi és a vízügyes kollégáinkkal. Ilyen esetben is ezt vettük elő, ahogyan a szennyezőanyag a híre megérkezett a diszpécser szolgálatunkhoz, azonnal felvettük a kapcsolatot a vízügyes és a katasztrófavédelmi kollégákkal. Gyakorlatilag akkor, amikor még a szennyeződés a Tornapatakban volt, és a szombathelyi és a veszprémi vízügyes kollégák vették fel a harcot ezzel a vörösiszappal. Az első hírre leállítottuk az ipari vízművünknek a felszíni vízkivételét. Az ivóvíz ellátó rendszereken szerencsére ezek jó minőségű parti szűrési kutak, és a szennyezőanyag levonulási útvonalától folyás irányba fölfelé helyezkednek el, itt csak fokozott figyelésre volt szükség. Ennek a katasztrófának az okán még komolyabban kell vennünk a vízbázisvédelmi munkánkat. Valószínű, hogy még néhány figyelők útra lesz szükség, hiszen egészen biztosak akarunk lenni abban, hogy a szennyezőanyag hullámnak a terjedése a felszín alatti vizekben hogyan történik, és igazából ezt szeretnénk még néhány mérési adattal kiegészíteni. Mikor valósulhatnak meg ezek a plusz figyelőkutak? Rövidesen megvalósulhatnak, egész biztos, hogy jövőre már működni fog. Jelenleg körülbelül 15 figyelőkuttal vesszük körbe a győri víztermelőkutakat. Ezekben természetesen semmiféle változást nem találtunk. Ez a szigetközi vízbázisnak a parti szűrési kottyai, ezek európai szinten is kiemelkedő értéket képviselnek. Hadd mondjam el, hogy annyira jó természetes rendszer ez, hogy Németországban és a fejlettebb területeken mesterségesen modellezték ezt a parti szűrésű rendszert, tehát ugyanúgy beszivárogtatják, és ezen a kavicsos közegen átszivárogva újból kiszedik a vizet. Tehát ezt a rendszert, ami nekünk itt a természeti adottságunk, ezt ők megépítették.